Az elmúlt két napban 126 civil, többségében nőket és gyerekeket evakuáltak a mariupoli Azovsztál acélmű területéről. Közülük 69-an akartak az ukrán kormány ellenőrzés alatt álló régióba távozni, őket átadták az ENSZ és a Vöröskereszt képviselőinek, jelenleg Zaporizsia felé tartanak, közölte a humanitárius folyosót biztosító orosz védelmi minisztérium. A konvojnak még számos orosz ellenőrző ponton kell áthaladnia. A kimentettek többsége 60 nap után mászott elő sötét meredékéből. Natasha arról beszél, hogy a legszörnyűbb az volt, amikor sűvítettek a lőszerek, mellettük robbantak a gránátok és haltak meg az emberek. Még mindig ezt a pár papucsot szorongatom, teszi hozzá zavartan idős édesanyja. Nagyja azt mondja, semmiük sem maradt egy-két apróságon kívül, amit önkéntesek vittek utánok a pincébe, de sikerült megmenteni a gyerekeket, a kutyát és a nyúlat. Mariupoli tisztviselők szerint Oroszország az éjszaka folyamán tovább bombázta az acélművet, miközben még több száz ember, köztük 20 gyerek továbbra is az alaksorban rekedt az acélmű alatt.